Tizedik alkalommal rendeztek nemzetiségi napot szombathelyen. A Vasis a megyeszékhelyen élő szlovén, horvát, német és roma nemzetiséghez tartozók mutatkoztak be. A színes fesztivált Puskás Tivadar polgármester nyitotta meg, aki elmondta, büszke arra, hogy a városban élő kisebbségek őrzik, ápolják és tovább viszik hagyományaikat. A megnyitó után a polgármester díszok levelet adott át a nemzetiségi nap szervezőinek és rendezőinek, majd gyermek és felnőtt csoport léptek színpadra. A kulturális műsort követően népi mesterségekkel is megismerkedhettek az érteklődők.